Mi van, Alfi? Papírkász. Szevasz. Mati vagyok. Miti. Macskó. Brum. Lekonyuló kedvőlemnek köszönhetem nevemet. Kedvencem a friss méz, s más finom falatok, de azért szerettek, hogyha kövér is vagyok. Brumma. Matyi vagyok. Matyi. Mackó pajtás, mackó. Mac. Kukucs. Hogy csinál a kis csibe? Csip. Csip. Kicsibe. Elmegyünk a bölcsibe. Csibe. Csip. Csibe. Csibe. Csip.